16 nap, több ezer kilométer, nyüzsgő városok és lélegzetelállító tájak. Ebben a videósorozatban Vietnámot fogjuk bejárni. Az észak-vietnámi hegyvidéktől és rizsteraszoktól, a Halong-öblön át, a gyönyörű tengerpartjairól híres Közép-Vietnámig. Első állomásunk Vietnám nyüzsgő fővárosa Hanoi volt, ahol 3 napot töltöttünk. Megérkeztünk Vietnámba, itt vagyunk Hanoiba. Egy pár órája érkeztünk meg, ilyen délután 2 van. Egész nap utaztunk, sokat nem aludtunk a gépen, úgyhogy eléggé fáradtak vagyunk. Úgyhogy most az a terv, hogy itt az óvárosban sétálgatunk egy kicsit, aztán még holnap is itt leszünk Hanoiba, és holnap után megyünk majd a Halong-öbölbe. És itt van a katedrális, amit a franciák építettek. Kicsit olyan Notre Dame stílusban. Nagyon helyes. Nagyon érdekes ezzel a francia stílusú keveredéssel. Ez az első benyomás itt Hanoi óvárosáról, hogy meglepően rendezett és tiszta, sokkal tisztább, mint más ilyen ázsiai óváros vagy főváros. Nagyon szép ilyen kis üzletek vannak, éttermek, nekem egy kicsit stílusában Balihoz hasonlít. Nagyon erős a francia hatás, mert ugye Hanoi, vagy illetve Vietnám az francia gyarmat volt, úgyhogy nagyon sok ilyen kis francia stílusú ház van, francia stílusú éttermek, ételek, úgyhogy egyelőre nagyon érdekes. Eljöttünk egy ilyen helyi ikonikus kávézóba, az a neve, hogy a Not Café, ahol ilyen mindenféle posztitek vannak az egész kávézónak a falán, meg az asztalokon mindenhol, és ki lehet ragasztani mindenféle üzenetet. Úgyhogy itt meg fogjuk kóstolni ezt a híres vietnámi Egg Cafét, az a tojáskávé, ami ilyen tojáshabból készült meg sűrített tejből, és ez egy ilyen nagyon, nagyon édes, desszertszerű, sűrű kávé. Úgyhogy mindjárt megkóstoljuk. Na itt van ez az Egg Café, és ezt lehet látni, hogy ez ilyen nagyon sűrű, ilyen krémes kávé. Mindjárt megkóstoljuk. Na, nézzük. Nagyon finom, olyan íze van, mint a tiramisúnak. Tök jó. Itt vagyunk az óvárosnak a közepén, és ennek a közepén van itt ez a Huam Kiem Lake, ez a tó, amit majd itt körbe is fogunk járni, és akkor innen a tótól indulnak ezek a kis utcák, amikről azt kell tudni, hogy mindegyik utca egy ilyen mesterségnek
az utcája, tehát van például Selyem utca, ahol csak ilyen selyemárusok vannak, van ilyen Kerámia utca, ahol csak kerámiák vannak, van olyan utca, ahol ilyen mindenféle színes lampionok vannak. Átmenni elég nehéz a zebrán, mert nem állnak meg, úgyhogy minél határozottabban kell elindulni, és akkor reménykedni, hát ha megállnak. Itt Hanoiban nagyon sok ilyen nagyon vékony ház van, és ez azért van, mert az ingatlanadót azt az alapterület után fizetik, úgyhogy fölfelé építkeznek, és szinte az összes ház meg a hotelek is mind ilyen nagyon-nagyon vékonyak. Járásra egyébként annyit, hogy a lehető legmelegebb időszakban jöttünk. Itt Észak-Vietnámban júniustól kezdődik egyrészt az esőségszak, másrészt pedig ez a nagyon forró időszak. Most is ilyen 39-40 körül van, hatalmas a páratartalom. Nem annyira vészes, egyébként elviselhető. Esőt még nem láttunk, de azt mondják, hogy a monszun is olyan, hogy nem egész nap esik, hanem délután 1-2 órát esik, reméljük nem lesz majd ennél több. Úgyhogy majd meglátjuk. Úgyhogy szerintem abszolút vállalható így a monszun időszakban is. Mai első teljes napunk itt Hanoiban, és az első megállónk ez a Börtönmúzeum, amiről azt kell tudni, hogy ezt a franciák építették az 1890-es években, hogy vietnámi hadifoglyokat zárjanak ide be, és nagyon kegyetlen körülmények voltak ebben a börtönben, és utána az amerikaiakkal a vietnámi háború alatt pedig amerikai hadifoglyokat tartottak itt ebben a börtönben, és az amerikaiak nevezték el Hanoi Hiltonnak ezt a börtönt, és itt rengeteg kivégzés is volt, meg tényleg ilyen szörnyű körülmények között tartották az embereket. 1990-es években zárták be, és azóta múzeumként működik. Jézusom, de durva! Itt 1945-ben volt egy börtönlázadás, és ez a szennyvízvezető csatorna, ezen keresztül próbáltak megszökni. Itt van ez a szökés. Ez volt itt a női részleg, gyerekekkel együtt voltak. Ez itt a guillotine, amit szintén a franciák hoztak ide be, ezzel fejezték le a vietnámi hadifoglyokat. Ez volt itt a halálsor, itt vártak a kivégzés előtt.
Megjöttünk az irodalom templomához, ez az egyik leghíresebb látványosság itt Hanoiban. Az 1070-es években épült Konfuciusz tiszteletére, és később császári akadémiaként használták. Megjöttünk itt a következő látványossághoz, ez a Trankok pagoda, ami Hanoinak a legrégebbi buddhista temploma, és azt kell tudni erről a pagodáról, hogy ez a 6. században épült, és korábban nem ez volt a helye, hanem egy folyónak a partján volt, csak az áradások miatt át kellett helyezni, úgy ilyen tó mellé újjáépítették. Na, közben megszívtuk, mert kiderült, hogy 11-kor bezárt, és legközelebb fél 2-kor nyit ki. Viszont cserébe itt jól eladtak nekünk ilyen kendőt, mert hogy elvileg csak ilyen kendővel lehet bemenni, amivel takarjuk a lábunkat, meg a vállunkat. Úgyhogy megvetették velünk, és akkor utána derült ki, hogy zárva van. Az egyik leghíresebb vietnámi street food az a banh mi, ami egy ilyen baguette, és mindenféle húsokat, sajtot, meg zöldségeket raknak bele. Rengeteg ilyen banh mi hely van. Most eljöttünk az egyik leghíresebb banh mi zóba, mutatom. A banh mi 25, és itt fogjuk megkóstolni ezt a street foodot. Rengetegen vannak, épp hogy kaptunk helyet, és így néz ki belülről. Mutatom. Finom nagyon. Visszajöttünk ide Hanoi óvárosába, és megnézzük a Hoam Kiem Lake közepén lévő kis pagodát, ez egy ilyen kis buddhista pagoda. Aztán utána pedig elmegyünk a francia negyedbe, itt a tó mellett van egy negyed, ahol nagyon sok ilyen francia stílusú épület van, ott egy csomó ilyen luxusszálloda van, meg az tényleg egy ilyen elegánsabb környék, de egyébként az a benyomásunk Hanoiról, hogy nagyon-nagyon európai és nagyon tiszta. Van egy ilyen kis ázsiai beütése, de mégis nagyon erős az európai hatás. Úgyhogy tényleg sokkal kultúráltabb, mint az összes eddigi ázsiai város, amit láttunk. Mondhatni tisztább, mint nem tudom, mint mondjuk egy ilyen olasz nagyváros. Nagyon minőségi éttermek, helyek vannak, nagyon tiszták, nagyon jó üzletek, boltok vannak, fillérekért mi is vásároltunk már egy csomó mindent, és nagyon-nagyon olcsón lehet vásárolni, és minőségi dolgot is kapunk érte, úgyhogy nekem eddig ez a Hanoi, ami legjobban tetszik az ázsiai városok közül. És megjöttünk Hanoi egyik ikonikus látványosságához, a Train Streethez.
ahol itt a vonatsinek mentén végig ilyen kis kávézók vannak, 30 percenként megy a vonat, úgyhogy most itt beülünk majd egy kávézóba, és megnézzük, hogy megy el mellettünk.